Srácok, a gép az előbb kidobta nekünk a császáros levest, és milyen jó, hogy a kis császáros dobta ki. Meg tudom nektek mutatni, mekkora nálunk a kis adag. A császáros leves, kis levesünkben ott van a zöldség, nézzétek, itt van a sok császár, ott van a zöldség, és alatta meg, srácok, a rizstészta. Adjunk ehhez szokásos citromot. Így mi, kapjunk egy kis csilit, és kóstoljuk meg. Nézzétek, kisleveshez képest szerintem elég gazdag. Nagyon komoly. Nagyon jó. Az alapja az tökéletes. Az a jó az egészben, hogy ropog a császár, miközben eszed. És ennek ez a lényege, hogyha császáros levest kértek, ropognia kell benne a császárnak. Ha ilyen levest akartok kóstolni, várunk téged a Tebe utcába, és köböldön. Sziasztok! Csalódás, nincs csak nagy mosolyok, tele a szakülek az a testvérem.